Nagyon érdekes határterületekről lesz szó, például a különféle ingyulladások, fogánybetegségek, szoft lézerrel való kezelése, hialuronsav terápiával kiegészített depurálás, és egyáltalában minden olyan, amire szüksége van a gyakorlatban dolgozó asszisztensnek és dentálhigiénikusoknak. Idén a Dental World Szájhigiénés és Prevenciós Kongresszusa nagykorúvá válik, hiszen a 18. alkalommal kerül megrendezésre. Elsősorban asszisztenseknek, fogászati asszisztenseknek, illetve dentálhigiénikusoknak szól, de természetesen nagy szeretettel várjuk az orvos kollégák, fogorvostan hallgató, fogtechnikus hallgatók érdeklődését is, hiszen azt gondolom, hogy ez az egész komplett szektort érintő probléma a szájhigiéné és a prevenció. Ennek a tükrében egyébként az idei előadások megpróbálnak koncentrálni a klinikumi vonatkozásokra. Nem teoretikusan arról fognak elsősorban beszélni, hogy hogyan alakul ki a fogkő és ennek milyen következményei vannak, hanem sokkal gyakorlatorientáltabban próbálnak egyfajta iránymutatást adni az asszisztenseknek és dentálhigiénikusoknak, hogy a hétköznapi munkájukban hogyan és miképp tudják ezeket az ismereteket elsajátítani és alkalmazni. Mi mást is mondhatnék, mint hogy találkozunk a 2018-as Dental World-ön. Várunk mindenkit nagyon sok szeretettel.